Ott van apa, nézd csak. Ott van hákótert. Nem szabad. Ott a hákótert. Ott van apa. Nagyon profi! Szia! Nem szabad. Te következel. Apa. Itt van. Ott van. Ott milyen? Ott van a hákótert. Nem szabad. Ne fogd meg.
Jaj, Ott halkultam. ott van, halkult el. Ennyi volt? Ez mi? Meg hagyos kerek autó. Ott vannak a csopperesek. Aszkot vegyed. Megnézhetem. Rakd a kezedbe is. És hol lehet megnyomni? Nem kell megnyomni, itt egy kis vacsok. Föl lehet. Föl lehet. Csak most nem a telefonon ugye akkor láthatom. Alá teszed? Jobban látni. De még nem. Még csak. Zsanika, vigyázz! Figyelj Majd meg. tedd a tenyerembe. És hogy ki... Ennek ezt majd vagány hangja. Zsani! Hallgassátok meg ennek a hangját? Ott van egy budusz. Kis fürge.
Nem jó ezzel még dobálja félre. Tényleg itt hódoljuk sokkal több benne. Irányítani fogom a szaladgáljunk! Trombidát Tudod, mi megy el jól? Milyen nagy hely. Csak hát azt csak motorral együtt adják az 500. egy olyan mondjuk, amivel belesül. Már kinyomták, úgy látom, 700-osat már modell Hungáriánál lehet kapni. Van már. Na valami gépet nyomjatok már valami. Jó. Ne, 10 Ez cellával. most a Girónak a vezérlőegysége, vagy mi? Igen, a 611-esnek úgy van, hogy innen tudod programozni. Ja, aha. A 611-es Girót azt innen tudod programozni. Kasamát azt most raktam föl rá. Ja, akkor ezt mondtad nekem itt az előbb. Igen. Tehát, hogyha trekkinges a lapát, akkor ugye ezzel... És akkor neked ez itt mozog, igaz? Nem mozog, ja. Az annyira kemény? Hát persze, ezt meg kell ütni rendesen. Mert az a gond, hogyha nincs meghúzva. Akkor meg megint oda megy avak. Az a gond? Valamot. Nem. Rázadáskor. Az a gond. 61-es az 10. Az fix? Az biztos? Hát Mert én nem emlékszem rá. 9,90 Aha. valamennyire jön ki. Azt oda tudom, hogy nekem is van egy. Aha. Feszában az van. 90-es rapi meg 15 köbcenti? A 90-es sapja az 0,9 köbincs. Az 15. Az 15, igen. Akkor ilyen 7-8 körül lehet az 50-es. Nagyon szép ez a motor. Akkor abban elég volna egy másfeles is. Hát ebben nem is nagyon tudná tenni. Tehát ilyen 4-50-es gépekben nagyon nyűgös Hát de kis belepakolni. motort lehet beletenni. Robbanósa? De. Szerintem. Ilyen T-rexekben szoktam látni, de nagyon-nagyon át kell barmolni. Mondjuk egy T-rex 450-t Aha. nagyon át kell barmolni ahhoz, hogy a legkisebb 1,5 köbcentis motor beleférjen. Mert ott ugye De- kell egy kuplung, Igen. kell egy tudom. hűtőventilátor, hogy mind el kell férni. Egy ilyen kis gépbe szerintem az nem is hát modell Hungária, mert És azok drágábbak? szeri bandiék. A GeForce? Hát szerintem körülbelül ugyanannyira jön ki, mint ez. Az miért így két rúddal van megoldva? Melyik? Hát itt. Hogy egyenletesebb legyen a szervónak a terhelése, meg a nyomatékot jobban tudja leadni. Tehát, hogy húz-nyom. Aha. A karhoz, és akkor hanem direkt így van külön egy ilyen idle-kapcsoló. Ezt nyilván egyébként be lehetne programozni arra is, tehát hogy nem tudom milyen rádióval. Futabával nyomod? Nem. Nem? Sajátja. Jaj, a sajátját. Nekem például Hát azt nem tudom, hogy azt lehet-e kapcsolóra programozni. Nem. Az csak úgy, hogy ez... Mi van itt szétúzva? Ott itt töltöm itt töltöm a vevőaksit, itt meg hátul ez meg a Yetibox programozó Yetiboxnak a adat. Itt a szabályzóknál azt hogy hívják, a boxal kell, Yetiboxal. Szerintem is. Itt elhúzódok egy szeppet.